kinyomott. Hát. Mindjárt visszahív. Vagy fél óra múlva hív vissza. Hát nem is szeret. Hát nem. Mondja olyat, amit nem tudok. Jó. Ez nem szép ilyeneket mondani. Békalencse. Békalencse teszt. Amúgy. Békalencse. Békalencse. Na igyad. Nem jön semmi. Tényleg egy kocsi. Itt nem. Nem ilyen. Gatya. Várj közelről. Glúgy. Szóval lehet föl kéne rázni amúgy. Rász fel. Petéket. De eddig a táskámban volt, Geci. És mentünk a cocmobillal. Spermák. Gatya. Nagyon. Kóstold meg. Jó. Megy a békalencse a pocakjába a cocaknak. Szar. Igen. Ez tényes dolog. Még egy dolgot mondtál, amit tudok. És mennyit adták ki ezekért? Minden összesen mennyit fizettem? Összesen 3000-et fizettem. 3000? Ilyen halas gesztér, ilyen fos gumicukorért, ilyen fos békalencses üdítőért. Ilyen, ez jó. Az megérte. Ez mondjuk jó. De az a két halas geci, az valami borzalmas volt. Ja. Anyám se hív vissza. Meg kell... Most nem tudom, hogy ez a békalencse. A Peti. hal, vagy a izé. Nem hívott. Vagy a zselés kurva, amit lenyeltem. Nem hívott vissza. Már nem látszó. 7 perce hívtam. Behívod még egyszer? Aha. Miért vagy lemerülve? Nem. Kinyomott egyből. Honnan foglalt? Maga ezeket is megvettem. Lehet, hogy most hív vissza. Nekem is úgy van. Kedves ügyfelünk egy nem fogadott hívás. Hoppá. Majd most hívott vissza. Itt a sapka. Ó, fasz. Oh, ez beleillik a... Azt jelmezetbe Halloween-ra. Amúgy legalább, ha meg akarnak várni, akkor tudod használni a testvéreidet. Így előre veszed. Itt van. Oliviát. Így felfogod. Ez a trió. Ja, akikkel találkoztunk a boltnál. Evelynnek a húga. Meg így van, azt megint ő is hívna. Szia, anya! Hello, fiam! Van 2 jó és egy rossz hírem. Na, a rosszat, azt felejtsd el, olyan nincs, hogy rossz. De ez rossz. Szóval kaptam 2 ötöst angolból. A matekot azt nem írtuk meg, pedig az jó lett volna. Hát a fizika az meg úgy néz ki, hogy lehet, hogy meg lesznek a... Kivel? Most hol vagy? Itt vagyok, mindjárt a sarkunkon állok, Zozóval. Hello! Szia, Zozó! Nem hallja. Várjál. Kiangosítalak, köszönj. Hello! Szia, Zozó! Hello! Remélem, neked is van rossz híred apukádnak, Hát szerintem... Neki is 2-es lesz, mint nekem. de megverlek. De... De kaptam 2 ötöst. Ne szarom, és a fizika 2-essel mit csinálja? Hát, de van egy 4-esem is fizikából. Ma kaptunk még valami jegyet? Ma. Miből írtunk még? Ma. Angolból 5-ös lett az angolom. 3 5-ös kaptam angolból, bocsánat. De megverlek. De megverlek a 2-esség. Ne bántsa. hogy- Nekem se lett jó, senkinek se lett jó, ne bántsa annyira. De nem értem. Mindenkinek, Nem senki... mondjam neki, hogy témazáró.
De akkor miért nem mondod, hogy nem érted? Mondtuk! Mert azt hittem, hogy értem, de ez a nyomorék nem tud magyarázni. Nem tud... Na. Bocsánat, Na, ez na, a na. Rossz pedofil tanár. ember nem tud magyarázni. Na. Milyen pedofil? Hát simogatja a lányokat. Mindig. Nem mondjál ilyet, Ákos, nem szabad. Tehát az. És ez mi volt, számolás? Hát is, az is. Az elméletet azt tudtam. Igen. Az könnyű volt. Az remélem megvan a 30%. Akkor ezt szeretném látni, hogy megtanulod. De hát ha nem értem, akkor hogy A tudom. számolást nem kell érteni. Dehogy nem. Hát Jó, nem magyarázza, akkor hogy majd hogy szépen kell. a hétvégén át fogjuk nézni a fizikát, mert nem lehet kettest írni belőle, akkor 5-ös voltál belőle. De hát a Zoliban azt tudod is magyarázni. Ez meg Akkor nem. kérdezd meg az Olivát. Írjál neki. Hát jó. Na, mi van? Most legyen nagy a szád. Csöröksz, hallom, csöröksz. Jó van. Hazamegyek és eszek. És utána tanulsz. És utána tanulok. Jó van, puszi. Puszi. Sziasztok. Hello.